Sok szeretettel köszöntelek benneteket itt a Kitörési Pont online programismertetőjén. Mi is ez a program, ki is az, aki ezt biztosítja ezt a programot számunkra? A Bakony-Balaton keleti kapuja közhasznú egyesület munkaszervező vezető lágmenedzserét, Kontics Mónikát szeretném bemutatni. Ez a támogatás a LEADER program helyi akciócsoportja végez. Mónika, kérlek, mutasd be számunkra egy pár szóban itt a támogató hadcsoportot. Én is köszöntök mindenkit. A Bakony és Balaton keleti kapuja közhasznú egyesület most már 15 éve LEADER címbirtokos ebben a térségben. 22 településen dolgozunk. A LEADER ez az Európai Mezőgazdasági és Vidékfejlesztési Alapnak egy kötelező uniós programja, ezt minden tagállamban végzik. Magyarországon most 102, a következő ciklusban pedig 105 olyan szervezet lesz, akik ezeket a helyi fejlesztéseket támogatják, mégpedig úgy, hogy elkészítünk a támogatási ciklusra egy helyi vidékfejlesztési stratégiát, és ennek a stratégiának a megvalósítása mentén dolgozunk, és így írjuk ki azokat a pályázati felhívásokat, amire aztán támogatási kérelmeket lehet benyújtani. Egy ilyen pályázati felhívás volt az is, ahol a Jólét Alapítvány a Kitörési Pont című projektet meg tudja valósítani, ez pedig a női célcsoport specifikus projektjeinkhez tartozik. Elég sok olyan programunk van, ahol kifejezetten női vállalkozók, vagy pedig a női célcsoporttal kapcsolatos programokat valósítunk meg, és ezt a következő ciklusba is szeretnénk továbbvinni. Beáik fognak majd részletesen beszélni arról, hogy a kitörési pont milyen szakmai alapokkal, milyen szakmai háttérrel és milyen szakmai jövőképpel indul. Én pedig nagyon röviden majd arról fogok beszélni, hogy azok, akik bekerülnek ebbe a programba, és sikeresen elvégzik, és lesz egy kidolgozott vállalkozói ötletük, ők mire számíthatnak a Bakony és Balaton keleti kapuja közhasznú egyesülettől, hogyan fog tovább menni majd ez a program. Nagyon köszönöm neked, és akkor tovább folytatnánk magával a bemutatóval, és magát a programismertetőt. A program megvalósítója, ahogy Monika is mondta, a Jólét Alapítvány, Balatonalmádi székhelyű, és a programnak a lebonyolítója vagyunk mi, a Fenntartható Vállalkozásokért Alapítvány, és itt szeretném szintén bemutatni Nyári Julit, aki velem együtt van, és itt az alapítvány képviseli, és ebben a lebonyolításban partneremként részt vesz. De egy pár szót mondanék a programjainkról, mivel nagyon fontosak számunkra a női vállalkozók, hiszünk abban, hogy a nőket támogatni kell, kimondottan azokat is, akik nem Budapesten, vagy Budapest agglomerációjában, Pest megyében élnek. Itt például középen láttok egy logót, az AVE programot, ami angolul folyik, vagy a Kapszul programot szintén, amely kizárólag vidéki nőket keres meg. Itt ez a két program angol nyelven történik, de haladó fázisban is már a női vállalkozásokat támogatja a Visa programja, a She's Next, de hogy nehogy kimaradjanak a férfiak is, azért az Incorpora programunk is például teljesen a villanyszerelőtől a masszőrig, vagy éppen a manikűrösig támogatja azt, hogy hogyan lehet valaki egyéni vállalkozó, mi szükséges ahhoz, hogy minél jobban felkészült legyen. Ezeket a programokat azért beszéltem erről, mert hogy ezek mind már meg a kellő tapasztalatot nyújtottak számunkra ahhoz, hogy ezt a programot is felvállalhattuk. Mi a célja a programnak? Szeretnénk mindenképpen felkészülté tenni a vállalkozás indítására a hölgyeket, akik ebben a régióban élnek, hogy pontosan mi ez a régió, erről majd később még rögtön beszélünk, de hogy egy könnyen elérhető, naprakész tudásbázist biztosítson a vállalkozási ismeretekkel, és kipróbálhatja magát, mint vállalkozó, felkészülten. Fontos számunkra szintén az, hogy helyi
és jelenléti, tudásátadó műhelyi munkák legyenek. Ez azt jelenti, hogy személyesen találkozunk, és ott együtt tudást osztunk meg, vállalkozási ismereteket, és e-learning tananyag támogatással pedig még plusz tudják és támogatjuk ezt a tudást. A program során azok a vállalkozások, amelyek létrejöttét és fejlesztését szeretnénk megvalósítani, azt szeretnénk, hogy helyi igényekre, hagyományokra reagálnak, és azokat elégítsék ki. Fontos, és a hölgyeknél ez nagyon szinte azt kell mondanom, hogy minden női csoportban, ahol eddig dolgoztam, mindig egy nagyon erős közösség van, a nők egymást támogatják, és mi is ezt a közösséget szeretnénk építeni, de egyben az is fontos számunkra, hogy példák lehessenek azok a hölgyek, akik ezt a programot elvégzik, és a vállalkozásokat megkezdik, példák lehessenek a saját településükön, közösségekben. De hogy mit is nyújt ez a program? Az adott induló üzleti terv elkészítéséhez a szükséges támogatást és ismeretet átadjuk. Tehát mindenképpen a program végeztével egy üzleti terv készítése a cél. A következő pályázati ciklusban, itt a LEADER pályázati ciklusban, 2024-ben pályázati lehetőség van a vállalkozás megvalósításához. Ez egyénenként maximum 10 millió forint lesz, és egy adott keretből történik. Szeretnélek megkérni, Mónika, hogy egy picit, egy pár mondatot szólj erről még, hogy pontosan ez a pályázati ciklus mit akar, vagy hogy hol találhatják meg a hölgyek az erről szóló információkat. Köszönöm. Ha jól tudom, akkor Júlia felvételi laphoz majd az információkat, a linkeket becsatolja, mert most már október 1-én benyújtottuk az új helyi fejlesztési stratégiát, ami a 23-27-es ciklusra vonatkozik, úgyhogy most már annak a részletei is elérhetők, és abból látni lehet majd, hogy mi az a fejlődési ív, amit mi ettől a programtól várunk. 24 második fél évében gondolom, hogy reális lesz az, hogy elkezdünk dolgozni azon a pályázati felhíváson, és megjelentetjük, ahol kifejezetten női vállalkozók projektjeit várjuk, és ahogy Bea is mondta, maximum 10 millió forintot lehet majd ezen a célterületen igényelni, és várhatóan a végső támogatási intenzitás az 55% lesz, tehát mivel ez egy vállalkozásfejlesztési támogatás, értelemszerűen önerővel is kell rendelkezni az ügyfeleknek. Értelemszerűen a maximum 10 millió forint az egy plafon, ez egy 2 lépcsős pályázat lesz, mindenképpen kell majd hozzá egy üzleti terv, amit a munkaszervezettel és a munkaszervezet által bevont szakértőkkel kell majd a projektgazdának megbeszélnie. Egyébként ez most is így folyik nálunk, hogy 2 lépcsős a pályáztatás. Először a munkaszervezet szakmailag jóváhagy egy projektötletet, egy költségvetést, azt követően az elnökség arra ad egy határozatot, és ezzel a határozattal lehet tulajdonképpen a konkrét támogatási kérelmet benyújtani. Tehát úgy fogalmaznék, hogy ha olyan projekt ötletek érkeznek, ahol indokolt a 10 millió forintos támogatás, akkor az első körben maximum 11 pályázatot tudunk majd támogatni, de értelemszerűen azért nagyon sok olyan projektötlet van, ahol nem meríti ki a pályázó ezt a keretet, tehát én azt gondolom, hogy mindenképpen több pályázónak lesz lehetősége. Előnyt fog élvezni, mégpedig a pontozási szempontokban fogjuk ezt érvényesíteni, hogy ki az, aki az üzleti tervét már egy mentorálási folyamatban készítette el. Ez pedig azért fontos, mert hogy mindenképpen fenntartható és megalapozott projektötleteket szeretnénk támogatni, hiszen ennek van fenntartási kötelezettsége, és ez alatt a fenntartási idő alatt a vállalkozást nem lehet, hogyha valaki egyéni vállalkozó szüneteltetni, KFT-t, BT-t megszüntetni. Tehát nagyon fontos, hogy ne csak a pillanatnyi lelkesedés, hanem a jövőbeni perspektíva is meglegyen ezekben a vállalkozói ötletekben. Nem csak a főállású vállalkozást egyéni vállalkozónál, hanem a mellékállást is fogjuk támogatni, mert hogy nekünk az ötlet fontos, és az, hogy fenntartható legyen, nem pedig elsősorban az,
hogy a munkahelyteremtésre koncentráljunk. Azt gondolom, hogy jelen pillanatban a munkaerő megtartás is egy nagyon fontos kritérium lehet egy pályázatnál. Amit esetleg még mindenképpen tudni kell, hogy magának, a vállalkozásnak, annak a térségben kell működnie, tehát kérem, hogy mindenki alaposan tanulmányozza át, hogy melyik az a 22 település, ahol a Bakony és Balaton keleti kapuja közhasznú egyesület működik. Egyéni vállalkozóként székhellyel, telephellyel, társas vállalkozóként székhellyel, telephellyel, a támogatási kérelem benyújtásakor rendelkezni kell már itt a térségben, tehát nem vihető el az eszköz másik térségbe, nem alapítható telephely, székhely másik térségben, abban a tekintetben, hogy az a forrás, amit itt nálunk el lehet nyerni, annak itt kell hasznosulnia. Természetesen ezt részletesen majd a támogatási felhívásban el lehet olvasni, illetve kommunikálni is fogjuk, meg szerintem magában a projektsorozatban is, illetve majd a következő kontakt tájékoztató fórumokon is erről beszélni fogunk. Úgyhogy ami szerintem nagyon fontos, hogy ez a mentorálás egy szerintem unikális lehetőség vidéken. Pesten azért elég sokféle projekttel lehet találkozni, vidéken viszont én abszolút mintaértékűnek érzem, és nagyon köszönöm a Jólét Alapítványnak, köszönöm Beának és Julinak, hogy elhozzák ezt a programot, és dolgozhatunk itt együtt a térségben, és az pedig abszolút egyedülálló, hogy utána ehhez majd még uniós forrást is lehet kapni, hogy meg is valósuljon, az ötletből valóság legyen. Úgyhogy én mindenkit arra biztatok, hogy jelentkezzen, és méretesse meg magát már az első fordulóban, hogy a projekt ötletét a szakemberek mennyire tartják életképesnek és alkalmasnak arra, hogy ezzel dolgozzunk. Köszönöm szépen, Monika, és akkor folytatnánk is, hogy ugye mit nyújt ez a program. Ezt mondtuk, hogy itt bővebb a pályázati ciklusban azt a pályázati lehetőséget, de ugyanúgy fontos az, hogy egy olyan kapcsolati rendszert nyújtunk szintén, amely például kapcsolati rendszert és kapcsolódást befektetőkhöz vagy angyalbefektetőkhöz, összekötést, egyben pedig támogatást ezen az úton, a prezentációt, és minden ezzel tudnivaló. Hogy kinek szól a programunk, fontos, hogy a környező településeken, tehát itt a LEADER régiónak Bakony-Balaton kelet kapuján 22 település, de hogy a településeken élő fiatal nők számára mindenképpen, és hogy középkorú hölgyeket is. Mi azt mondjuk azért, hogy 55 éves lenne a korhatár, ami behatárolólag még érett lehet, és el tud kezdeni egy hölgy egy vállalkozást, és megalapozni a jövőjét egy vállalkozásának. De szintén várjuk a karrierváltókat. Amikor valaki nem tudja eldönteni az alkalmazotti vállalkozói jogviszonyban, hogy melyiket is, és nagyon-nagyon gondolkodik, és nagyon szeretne, őket hívjuk karrierváltókat, és őket is szeretnénk támogatni ezzel a programmal. A program koncepciója tehát olyan vállalkozások létrejötte, fejlesztése, amelyek helyi igényekre, ahogy már elmondtuk, hagyományokra épül. Szeretnénk ezzel a programmal mindazt az ötletet, amit ötlettel rendelkeznek a női vállalkozók, hogy megvalósítsák. Itt csökkenteni a felkészültség, ugye azt is jelenti, hogy csökkentjük a kockázatot, növeljük a hatékonyságot, kiegészítjük a tudást, képességeket, és sokkal eredményesebben lehet egy vállalkozást megalapozni. A programnak a felépítése úgy van, hogy van 9 tematikai egységből álló tudásátadó műhely, munka, és van személyes mentori és szakértői támogatás. Maga a programról későbbiekben még jobban a szerkezetéről fogok beszélni részletesebben, de először még csak annyi, hogy maga a programban való részvétel feltétele, ugye fontos, hogy egy vállalkozói ötlet legyen. Sokan kérdeztétek, hogy mi van akkor, ha több ötlete van valakinek, lehet-e több ötlettel jelentkezni? Nem, egy vállalkozói ötletet fontos a jelentkezésnél, hogy egy legyen,
de hogy fontos az is, hogy akár többi résztvevővel együtt dolgozva, vagy hogyha valakinek a vállalkozási ötlete és csapatot keres, akkor tudunk vele dolgozni. Ez jelenti ezt, hogy az ötleteivel együtt egy csapatot lehet alkotni. Az elkötelezettség a programban nagyon-nagyon fontos, aktív részvétel, csak azok jelentkezését várjuk, akik tényleg eltökélten és elhivatottan, elkötelezetten tudják ezt a programot elvégezni. Itt egy együttműködési szándéknyilatkozatnak a teljesítését várjuk. Űrlappal, ahogy már említettük, jelentkezési űrlap kitöltésével lehet jelentkezni, és a felvételi beszélgetésen lesz majd október 26-a a határidő után. Ugye október 26-áig lehet jelentkezni, és a programnak az időtartama az november 9-én indul, és ahogy látjátok, itt április 13-án lesz az utolsó ilyen megmérettetés, ami már maga majd a úgynevezett üzleti prezentációnak a napja. A 22 települést most nem listáztuk ki, de fontos, hogyha a Bakony-Balaton-Kelet kapuja weblapot megnézitek, ott mind a 22 település szerepel, és láthatjátok, de itt kiemelten ott leszünk ezeken a helyeken, amelyeket láttok, Alsóörstől teljesen Litérig. 8 helyi tájékoztatót tartunk október 16 és 20 között, amely már rögtön október 16-án, 17-én és 18-án 2 helyszínen lesz, tehát Jástól Hajmáskérig, és itt kimondottan a délutáni és az esti időpontokban, a különböző vagy művelődési házban, vagy pedig akár egy kávéházban, vagy a faluházban, Küngösön, és az utolsó az Alsóörsön lesz, a polgármesteri irodával szemközti művelődési ház és könyvtárban. Tehát ezekre a 8 helyi tájékoztató programokra kérjük, hogy vegyetek részt. Itt bővebb személyes tájékoztatót kaptok magáról a programról. De hogy mit is tartalmaz ez a program, és miért fontos az, hogy jelentkezzetek? Ahogy már említettem, mindenképpen úgy kezdjen valaki egy vállalkozást, ami már tényleg azt szokták mondani, hogy már tőkeigényes, már beleteszed az energiát, beletesszük azt a pénzt, amire szükség van, akár az induló tőkét, hogy felkészült az ember, hogy felmérte magát a piacot, magát az ötletet. És itt látható a tananyag egységeknek a megnevezése, amely az e-learning tananyagban is ugyanígy szerepel, ahol az első rész is mondjuk az első műhelymunkának a időpontnak a maga témái, az az ötletgenerálás, és itt nem azt jelenti, hogy új ötleteket akarunk létrehozni, hanem az, hogy az ötletet, amivel rendelkeztek, azt körbejárni. Vannak dolgok, amikor mindig egy picit változik az ötlet, nem az alap, hanem maga az ötletnek részletei, de ugyanúgy az értékajánlat, ami nagyon fontos, hogy elmondjuk az értékajánlatát, és megfogalmazd, hogy miért is jó az a vállalkozási ötlet, amivel te foglalkozol. De utána a második témakör például a piac méret, versenytársak felmérése nélkül nincsen vállalkozási felkészülés, tehát nincsen üzleti terv, akár egy SWOT elemzés, vagy egy versenytárs elemzés nélkül. De nagyon fontos az is, hogy mi az üzleti modulod. Mi az üzleti modell, az, amit, vagy például bevételi modell, és egyáltalán életképes-e, és itt egy validálás is történik, amikor felmérjük, ugye a validálás azt jelenti, hogy felmérjük pont az életképességét magának a vállalkozási ötletnek. De ugye, ha megvan mindez, akkor is tudni kell azt, hogy hogyan nyitom, milyen stratégiát alkalmazom a új piac nyitásra, tehát maga a marketing, meg kell határozni a marketing stratégiát. Aztán ahogy haladunk egyre jobban a vállalkozási ötletben, akkor már rendelkezünk ugye szolgáltatással, termékkel, egységárral, árazás, értékesítés, és én azt szoktam mondani, hogy elengedhetetlen egy üzleti terv, kis testvére a pénzügyi tervezésnek,
tudni kell minimum előre 3 évre megtervezni azt, hogy a vállalkozás milyen pénzügyi feltételekkel fog működni, mi áll rendelkezésére, mennyit fog termelni. És hát nem utolsó sorban a növekedés és a szervezetfejlesztés, egyben a társadalmi hasznosság szintén fő témakörök, és a maga az üzleti prezentáció, amivel úgymond a koronát feltesszük erre a 9 modulra, erre a tananyagra, mert akkor már képes vagy elmondani, akár 5 percben bemutatni a vállalkozásodat, már képes vagy beszélni másoknak róla, úgyhogy a lényegre törően szabad beszéddel, nyíltan kommunikálva, hitelesen el tudod mondani, és be tudod mutatni, és mások érdeklődését fel tudod kelteni az üzleti vállalkozásodra, és akár pont a tőke támogatásra felkészülést szintén meg tudod tanulni. Tehát ez az a 9 tananyag egység, amely alapján az e-learning anyag is tananyag elő vannak készítve számotokra, amelyek úgynevezett mankót szolgálnak, tehát kiegészítőleg, példákkal, és ebben fogod tudni szintén ez alapján megírni az üzleti tervedet. Ami, hogyha elkészül, akkor ugye már kész vagy arra, és a mentor segítségével kész vagy arra, hogy egy üzleti tervet a következő pályázati ciklusba be tudja adni. Ezek a tudásátadó műhelyi időpontok, amelyeket meghatároztunk, tehát november 25-én kezdődik Balatonkenesén a Kultúrművelődési Házban, Kultúrházban, és Alsóörsön. Itt még ez az előirányzott helyszín, bízunk abban, hogy mindenkinek közlekedésileg meg fog felelni. Ezek a dátumok biztosak, maga a helyszín, ez az, amit most beterveztünk. A mentorációról fontos beszélnünk, mert ugye jelenléti műhelyi munkán ott lehet valaki, megkapja az e-learning anyagot, rászánja az időt, de mégis vannak kérdései, amit egyedileg szeretné feltenni. És ilyenkor fontos a személyes mentori és szakértői támogatás, pont abban, hogy ezek a tematikai egységek egymásra épülve, ugye egymás szervesen kiegészíti a mentor a mentor által, megbeszéli ezeket az egységeket, az üzleti terv készítésében a mentor jelentős támogatást nyújt, és itt ugye megalapozza magával a mentorációval és maga a gyakorlati munkával, az ismeretanyagokkal, egy elmélyült tudást szerez a mentorát, és egyedileg pedig fel tudja dolgozni. A mentor segítségét, el kell mondanom azért ezt, hogy bár arra fogunk törekedni, hogy nagyon jó, aktív, jelenléti tudásátadó műhelyi munkákat csináljuk, és ez nagyon jó, mert csoportba dolgozunk, de hogy mindig van szükség arra, hogy az egyedi felmerült kérdéseimet csak korlátozva vagy valamilyen mértékben, de hogy nagyon át szeretném beszélni valakivel, és hát erre van az, hogy minden egyes résztvevőnek saját mentora lesz, és ha szükséges, akkor szakértői támogatója. Ebben a pontban szeretném bevonni Julit. Juli, kérlek, mutatkozz be. Én mondtam, hogy itt ugye együtt dolgozunk, nagyon sok programon mint mentor is szerepeltél, és hogy a mentorációval kapcsolatban egy kis motiváció, pár mondatot mondjál, vagy hogy a mentor-mentorát hogyan kell, hogy együtt dolgozzon, vagy hogyan jó, ha együtt dolgozik. Igen, mindenkit üdvözlök én is bekapcsolódva, szóval, hogy igen, én jó régen, már 30 éve kommunikációval foglalkozom, az elmúlt 10 évben már mentorálással is, jó részt vállalkozásfejlesztési programokban, civilekkel és társadalmi vállalkozókkal. A mentorálás az egy nagyon izgi dolog, olyan, mintha egy személyes kócsod lenne. Nem csak, ugye a mentorálásnak igazából akkor van jelentősége, amikor hosszú programban dolgozunk együtt a kliensekkel, partnerekkel, vagy résztvevőkkel,
Mindenki nagy lelkesedéssel szokott belevágni a programba, és aztán természetesen vannak mélypontok, amikor úgy gondolja, hogy egy kicsikét elakadt, amikor úgy gondolja, hogy nagyon jól felépített volt, de pontosan azok miatt, amit beemlített a 9 pontból az első néhányban rájön, hogy még egy csomó dologra nem adott választ, vagy elbizonytalanodik. Erre van egyébként a mentor, aki ez egyébként nem csak szakmailag, hanem mentálisan is segít átlendülni ezeken a pontokon. Valóban egy személyes átbeszéléssel, de gyakran az is van egyébként, hogy a mentor túllép ezen, és azt mondja, hogy még akár plusz tanácsadót bevon a dologba, és ilyen módon megtámogatjuk a résztvevőket. Szóval egy jó kis barát lesz ebben a programban a mentor, akihez mindig lehet fordulni. Gyakran van az, hogy mondjuk ez is egy 7 hónapos program lesz, miközben jön mindenféle, ugye nem kötelező már vállalkozással rendelkezni, van, aki egyébként munka mellett fogja elkezdeni, van, amikor a munkahelyi nehézségek, családi nehézségek bejönnek, pontosan az, hogy a mentor kiegyensúlyozza ezt a problémát, hogy ne maradjon le a mentorált, hogy tudja tartani, hogy tényleg motiválja folyamatosan, tartsa benne a lelket, és hogy újabb hát nem tudom, lehetőségeket, kapukat nyisson, tehát amikor azt gondolja a mentorát, hogy elakadt, akkor nézzük meg, visszalépni egy kicsit, felfrissíteni. Szóval, hogy egy ilyen jó kis támasz, akire lehet nem csak mentorként, hanem mankóként is támaszkodni. Nagyon köszi, Juli, köszönjük. Bízunk benne, hogy mindenki kedvet kap rá, mert hogy tényleg nagyon-nagyon jó a mentoráció, de hogy azért ehhez neked is kell tenned. Tehát, hogy mi a program elvárásunk, mindenképpen a személyes jelenlét a tudásátadó műhelyeken, a mentor és szakértői találkozókon való részvétel, maga a témaköröknek a kidolgozása ugye az egyes modulok után, az adott támogatással, és ugye ez legalább egy ilyen heti 5-7 óra, ami azért a saját vállalkozásodat építi. Én szoktam mondani, hogy ha valakinek van egy hobbija, az még nem a vállalkozása, hanem akkor jó egy igazi vállalkozó, én sokszor szoktam mondani, akkor is csinálnám, ha nem fizetnének érte, amire mondhatja valaki, hogy nem helyes, mert igenis fizetnie kell mindenkinek egy szolgáltatásért, de hogy igazából szenvedélyesen kell. Tehát, és akkor ez az 5-7 óra munka, ez egy nagyon jó felkészülés, és egyben pedig egy nagyon eredményes idő, amit a saját programjára tud fordítani az ember. És akkor én itt egy pillanatra még átadnám nektek a szót. Mónika, Juli, hogyha valami kimaradt, akkor mielőtt elköszönnénk, hogy gondoltok-e úgy, hogy még valamit szeretnénk mondani. Én azt gondolom, hogy sok erőt és kitartást kívánva a hölgyeknek, meg bátorságot, önbizalmat arra, hogy jelentkezzenek erre a programra, mert az szükséges. Móni? Igen, én még talán annyit tennék hozzá, mert tényleg az elmúlt években, amikor elkezdtem ezen gondolkodni, hogy hogyan lehetne egy ilyen programot megvalósítani a térségben, és elkezdtem keresni azokat a projekteket, amiknek egy-egy részlete adaptálható lehetne itt a térségbe, akkor tényleg azt gondolom, hogy ez a tematika, amit ti kínáltatok, ti raktatok össze, és aztán formáltátok úgy, hogy ez valóban itt a vidéken is alkalmazható legyen, ez tényleg egyedülálló. Tehát erre most van, mondhatnám, hogy ez ilyen marketing szöveg, hogy most van erre lehetőség, hogy tulajdonképpen ez egy pályázatból megfinanszírozott módon kerüljön ki a piacra, és tulajdonképpen az a 20-25 hölgy, aki bekerül ebbe a programba, egy olyan jelentős értéket képviselő mentorálási programot kap, amiért egyébként súlyos százezreket, hanem milliókat kérnek el piacon, és mi amellett, hogy ezt egy nagyon fontos társadalmi felelősségvállalásnak is tartjuk, hogy igenis a vidéki nők is megkapják azt a lehetőséget, ami esetleg azért a nagyvárosokban könnyebben elérhetők. Én még azt emelném ki,
hogy ezzel egy közösség tagjai lesznek, egy olyan értékteremtő közösség tagjai lesznek, ami már önmagában is hozzáad a vállalkozásához. És ezt tényleg saját tapasztalatomból mondhatom, mert én is vettem részt mentorálási programokban, és vettem részt olyan programban is, ahol nem éreztem, hogy a szaktudásomat annyival emelte volna. A program viszont azt mindenképpen éreztem, hogy azok a kapcsolatok, azok a vállalkozók, akikkel ott találkoztam, azok annyi hozzáadott értéket tettek hozzá az én tudásomhoz és az én lehetőségeimhez, ami nem is mérhető igazából szerintem úgy, hogy megjelenjen mondjuk egy üzleti tervben, amit Bea majd nagyon szeretne látni, és a pénzügyi tervben, de hogy én tényleg erre biztatok mindenkit, hogy most az egyszer tényleg legyen bátor. Jöjjön, ne féljen, ne szégyelje az ötletét, hanem valósítsa meg az álmait, és én ebben most tényleg nagyon bízom, hogy mi ebben segíteni is tudunk. Nagyon köszönöm. Juli? Igen, én egyrészt, hogy a csapatok is jelentkezhetnek, és ugye ott az van, hogy a csapattagnak legalább az egy tagja az ebből a térségből kell, hogy való legyen, hogy ne rossz magyarsággal, tehát hogy kívülről is. Lehetőség van azért arra is, majd ez a Moni vagy leüti, vagy nem, hogy a területet 22 településről kívülről is jelentkezzen valaki, de ez abban az esetben csak, hogy ugye van egy maximum plafon, 25 fő, akivel el tudunk indulni, hogyha a helyiek közül nem jön össze, tehát nem jelentkezik annyi helyi, hogy összejöjjön, akkor tudunk bevenni külsősöket is, és akkor itt a jelentkezéshez, ugye van a jelentkezési űrlap, azon minden információ rajta van, rajta lesz egyébként az is, hogy hol tudtok még bővebb információt kapni, tehát minden link és egyebek is rajta van, tehát ott még érdemes egyébként nézelődni. A mentoráláshoz még azt szerettem volna mondani, hogy a mentorral ugye lesz, ugye úgy találkoztok, ahogy akartok, tehát abban az értelemben, hogy személyes találkozó is lehet, de online is, attól függően, hogy egyébként mi, tehát hogy ez a saját ütemezésekben és saját kényelmes, komfortos megoldásban, és ami még kimaradt egy kicsit, hogy október 9-én lesz majd azoknak, akik kiválasztódnak a programban egy ilyen programismertetés. November 9. Vagy november 9, pardon, november 9, mert ugye azt láthattátok, hogy 29-én lesz az első workshop, de előtte lesz még egy ilyen felkészítő, ahol minden adatot megkaptok, tehát hol érhető az e-learning, hogyan kapcsolódhatok bele, és etc. etc. Amit még szerettem volna, hogy ugye az kérdés volt több helyen, hogy kell-e már vállalkozásnak lenni, vagy nem kell vállalkozásnak lenni még, bármilyen, akár az sem kizáróak, ha már valakinek van vállalkozása. Ez volt még, és igen, még az interjúról volt kérdés, hogy hogyan lesz, mert ugye a felvételi beszélgetés minden résztvevővel meg lesz, és az pedig természetesen egyénileg fogunk benneteket értesíteni, minden jelentkezővel felvesszük egyénileg, és tehát egy ilyen közös megállapodás, nem kiírunk egy időpontot, amikor majd, hanem egy közös megállapodás lesz, és nagy valószínűséggel online lesz ez a felvételi beszélgetés. Nekem ennyi volt, ami szerintem... Nagyon-nagyon köszönöm. És még, bocs, igen, még egyetlen egy, tehát, hogy ezután is megtaláljátok majd az elérhetőséget, de hogy nyugodtan írjatok, kérdezzetek, ahogy eddig is kérdeztetek a kitörési.bbbkk@gmail.com-on, igyekszünk nagyon gyorsan válaszolni, és ez volt még a fontos, tehát, hogy nyugodtan írjatok, és ez lesz majd a kapcsolati pontunk. Igen, én meg is osztom, tehát szó volt a mentorációról, és nagyon köszönjük a magát, hogy megnézitek a felvételt, és itt látjátok azt az elérhetőséget még a kitörési.bbkk@gmail.com, és egyben pedig a telefonszám, ahol érdeklődhettek.
És nagyon szépen köszönöm akkor, Juli, Móni, hogy itt voltatok, ezt megosztottuk, és csak azt tudjuk mondani, hogy hajrá, jelentkezzetek, hölgyek, a régióból. Sok sikert kívánunk a jelentkezéshez mindenkinek, és köszönöm, hogy velem voltatok. Szervusztok! Köszönjük. Szervusztok! Szebb vasárnapot el se tudnánk képzelni. És holnap Jászdon találkozzunk. Holnap Jászdon találkozunk, így van. Igen, köszönöm.